your step, don't turn around. Watch your step, don't turn around. Don't start to look back again. Don't fall. Az életben vannak fontosabb dolgok, mint mondjuk a pénz vagy a hírnév. Ezek a dolgok pedig lehetnek a család, a barátok, vagy éppenséggel pár régóta látott ismerős. Ha az én véleményemet kérdezitek, akkor ennél szerintem fontosabb dolog is van az életben, amit mindannyiunknak meg kell becsülni, és azt megvédeni minden áron. Ez pedig nem más, mint az élet. Hisz az élet még becsesebb díj, mint a pénz vagy a hírnév. Itt most nem csak egy életről van szó, hanem több millióról, akik itt élnek Mobius földjén. Mobiusnak sok ismert hőse van, és mindegyikünknek egy a célja: megvédeni ezt a milliónyi életet a gonosztevők pusztító tevékenységeitől. Itt Mobiuson mindenki ismer legalább egy olyan hőst, aki megmentette már a világot. Az olyan gonoszoktól például, mint Dr. Eggman volt. Szerintem túl sok említést nem is érdemelnek, mert mindenki hallott már a leghíresebb hősökről, mint Sonic, a Sündisznó, vagy éppen Miles Tails Power. Viszont tudni illik, ahogy én tapasztaltam, senki nem lesz egyből hős csak azért, mert valami különleges képessége van. Engem is ezzel áldott meg az élet. Mégse lettem olyan ismert, mint mondjuk Sonic. Ami nem feltétlenül baj, hiszen okkal kaptam meg ezt a lehetőséget. Én azért kaptam meg azt az erőt, ami van egy ősi klántól, hogy azt a feladatot szolgáljam, hogy megvédjem Mobiust, és terjesszem a legendájukat. Mióta ez a feladat rám lett bízva, azóta itt élek a bolygón, gyakorlom az erőmet, kiismerem a bolygót adottságait, és kisebb bajokban segítek a Mobieneknek, hiszen engemet segítőkészséggel, komolysággal és jó szándékkal áldott meg a Föld, Mobius és a klánom többi tagja is. Hogy ki vagyok én? A legendás Kusanagi klán tagja, aki megfogadta, hogy Mobius megvédi, bármibe is kerül. A nevem Flame. Flame a Sündisznó. Hű, ez is készen van. Nem gondoltam, hogy ennyire sok lesz vele a meló, de végül is megértem fáradozni. Nagyjából minden készen áll a legközelebbi bevetésre. Jól vagy, Pajti? Jól vagyok, csak megint nem figyeltem, melyik irányba akarok gurulni, és emiatt mentem a falnak. Egy enyhe kis bibin kívül semmi komoly sérülés. Ennyi gyakorlás elég is lesz mára szerintem. De hogy állsz a javításokkal, Tails? Minden készen van. A tornádóval kellett egy kicsit bajlódnom, de a többi dolog 1-2 óra alatt megvolt. Egy kicsit túlfáradt vagyok ahhoz, hogy elfussak a kedvenc pihenőhelyemre és ott aludjak. Mondd csak, Pajti, nem aludhatok ma este kivételesen nálad? Persze, Sonic! Arra valók a legjobb barátok, hogy segítsék egymást. Amikor fúzionáltunk, az is azért működött, mert a legjobb barátok vagyunk. Nem igaz? Igen, csak is azért működött. Remélem valamikor egyszer újra megpróbálhatnánk. Esetleg tudsz egy szobát, ahol aludhatnék? Nagyon az én hálószobámon kívül nincs más hely. Ha az neked megfelel, akkor aludhatsz velem egy szobában. Jó ét, Tails! Jó ét, Sonic!
Istenem, miért nem működik? Nem doblász ki megint velem! Nézd, legalább te működjél! Ha kell, kétegyet tudod, egy dobás! Hé, Fenger, ez a vonalat szorokozok a kocsim fegyverelektronikájával. Hol tökölsz már? Na most meg vagy, baby! Túl! Hogy érted azt, hogy szórakoznak a fegyverrel elektronikával? Konkrétan nincs semmi, se fegyver, se füst, semmi! 10 perc és ott vagy. Ugye most csak szórakoztok velem. Mióta mániátok ez a hőérzékelős rakéta? Utána pedig beszedem azt a vérdíjat, amit rátűznek! Megvagy! Rengeteg rohadék, gyere csak vissza! Még jó, hogy időben riasztottál, Flame. Ha 5 perccel később szólsz, akkor már nem is élnél. Igazad van meg, de ez azért kellett a jó öreg Mustangod is. Már csak azt kéne, hogy ezt a mániákus medvét lesöpörjük az országútról. Van valami ötleted? Igen. Itt szerintem az egyetlen módszer arra, hogy kinyíljuk, az országúti bontóhajművelet lenne. Ez viszont pontosság kell, hogy összejöjjön. Legyen, de akkor én megyek előre. De addig tered el a figyelmét és lassíts be, amennyire csak bírod. Ha közeljetek hozzánk, akkor kitörök. Hajrá! Jé, te nagy melás! Miért nem szórakozunk ettől? Mikor mérgeztem veled? Nem lesz ilyen nagy a pufád! Hol találod a Maradj már helyben, rohadt! Az a baj, hogy ez a túl csak házzal van tele. Ez nem túl jó. Rakétát kilőni! Na, hogy szép mondod még! Komplex! Egyszerűen? Tökéletes meg. Most elkaplak, papa! Elskap, ide van állat! A pokolba! Ez nem sokon múlott. Még jó, hogy az időszítésed páratlan a többiekhez képest. Azért a te precizitásod is közben játszott benne, mert ha te nem lennél az, aki vagy, akkor te is komolyabbat kaptál volna. Ezek a mániások kezdenek egy kicsit sűrűsödni manapság. Még jó, hogy mitatjuk őket sabban, hogy ne okozzanak túl nagy bajt. Egyértelműen. De szerintem most egyelőre csak menjünk el megnézni a kocsikat. A javításokat a szerelő meg tudja oldani, de a fegyver elektronikához nem tudom, hogy ért hozzá a szerelő. Ha csak a dolgot nem kell szerelő. Van nekem két legjobb haverom, azok szoktak nekem általában segíteni, ha valami gond van, vagy valamit meg kell csinálni. Majd náluk megnézem, hogy a fegyver elektronikával lehet-e valamit kezdeni. Kikről beszélsz, Flame? Sonicról és Tailsről. A legjobb lesz, ha minél hamarabb elindulok hozzájuk, mert már egy jó ideje nem láttam őket. Rendben, én addig megyek a műhelybe és ott szerem rendbe egy kicsit a kocsit. Még később kocsul. Jaj, most megúsztál. De amíg érek, addig a játszmának
nincs vége. Au! Tudtuk, hogy nem kellett volna annyit forgolódnunk. Ez fura! Miért hangzom úgy, mint Sonic és Tails? Azt hittem, két külön testként feküdtünk le még tegnap. Mi? Megint fúzionáltunk? Hogy? Pedig semmi emlékünk nincs arról, hogy ezt tegnap megcsináltuk volna. Ráadásul nálunk egy darab káoszos maradt sincsen. Reggel 7 óra van. Vajon ki lehet az? Főleg ilyenkor. Halítél, van valami Elnézést, tudom, eltévesztettem a házszámot. Azt hittem, jó műhelybe jöttem. Várj egy percet, kis haver. Nekünk ismerős vagy. Nem találkoztunk mi már valahol? Ami azt illeti, szerintem igen, mert maga is ismerős nekem. A biztonság kedvéért azért bemutatkozom. Flame vagyok. Flame a sündisznó. Te voltál az a túlélő, akit Eggman majdnem elintézett? Na várjunk egy percet. Ti Sonic és Tails fúziói vagytok? Igen, azok vagyunk. Bár most akaratlanul olvadtunk össze. Még mi sem tudjuk, hogy miért. Ó, micsoda meglepetés! Rátok se ismertem sem akkor, sem most elsőre. Legalább pár hónapja eláttalak titeket. Mi is örülünk, hogy látunk, Flame. Hogy őszinték legyünk, mi se gondoltuk volna, hogy pont belétfutunk ezen a napon. Volt veled valami manapság? Csak a szokásos pár pszichopata ember lekapcsolása. Annyi különbséggel, hogy egy mániákus medve majdnem kinyírt. És sikerült elintézni? Igen. Penge mondjuk egy kicsit besegített a dologban, de túl nehéz feladat nem volt végezni vele. Penge? Ki az a Penge? Egy közeli haverom. Együtt szoktunk intézkedni a városi rossz fiúkkal szemben. Ha? Ezek mi a szösz? Szerintünk ez a tettestől származik. Ahogy nézzük, egy klán tagja lehet az embléma alapján. De nem tudjuk pontosan, hogy melyik klán tagja lehet. Ha nézem meg. Nekem ez az embléma ismerős. Ez csak is a Nest Clan emblémája lehet. Nest? Te ismered ezt a klánt? A klánon tagjai már jól ismerik őket. Rendszeresen hatalmas rendezvényeket, mint például a Harcosok Kiránya rendezvényeit akarják arra kihasználni, hogy a legjobb hősöket begyűjtsék, és a különleges erőiket feltárják, illetve felhasználják. Hogy aztán a világ az övéjük legyen. Ez egy tipikus sötét birodalom, mely csak a hatalomra hajt. Tudomásom szerint a klánnak az itteni része is erre hajt. Vezetőjük Krizárt, aki hasonló képességgel rendelkezik, mint én és a klánom összes többi tagja. Ha van valami új erő a számukra, amire ráutazhatnak, azt fel is használják új erők feltárására. Így van egy olyan érzésem, hogy az egyik tagjuk megtalált egy káosz smaragdot, és annak erejéről próbálnak mindent kideríteni. Ha tényleg náluk van az egyik smaragd, már pedig náluk kell, hogy legyen, akkor biztos vagyok benne, hogy nagyjából már mindent tudnak az erejükről, és hogy mire képesek. Hiszen nem hiába küldték el az egyik tagjukat arra a feladatra, hogy fúzionáljon titeket. De miért is akarták ezt? Arról nem tudtak, hogy így sokkal erősebbek vagyunk? Azért, mert reméltek, ha fúzionálnak titeket, nem fogtok magatokra ismerni és kétségbe estek. Ez a terv is azt a célt szolgálja, hogy titeket kapásból félretegyen az útból. Mondjuk arra pont nem számított, hogy ti már egyszer fúzionáltatok, és ez még csak a kezdet. Van egy olyan érzésem, hogy Krizárt valami komoly tervet szöveget, amihez szüksége lesz az összes káosz maragra. Tehát kezdődik ugyanaz a régi nóta. Vagyis nekünk kell hamarabb megtalálni a smaragdokat.
Nem lesz túl nehéz, főleg úgy, hogy fúzionáltunk. Igaz, mint a régi szép időkben. Szerintem a biztonság kedvéért én is megyek veletek. Nem inném, hogy a Nest klán tagjai nem készültek fel arra, hogy mi történne, ha a terve visszájára sülne el. Még jó, hogy én is utána jártam a káosz maradok erejének és ennek a fúzionálás dolognak. Ugyanis sikerült azt kiderítenem, hogy csak azok az élőtők képesek defúzionálni, akik egy testet alkotnak. Tehát ebben az esetben ti, hogyha nálatok van legalább egy káosz maragd. Apropó, azt már így emlegettem, van valami fúziós nevetek? Hogy az őszintét megmondjuk, nincs ötletünk erről. Eddig ezen még soha nem gondolkoztunk. Neked van valami ötleted? Igen, van egy-két ötletem. Mit szólnátok ahhoz, ha úgy nevezném el a fúziótokat, hogy Télonik? Oké, ez egészen jól hangzik. Szerintünk jobb lesz, ha elindulunk, mert nem hinném, hogy túlzottan sok időnk lenne. De mennyire igazad van, Télonik? Itt az ideje végleg leszámolni a klánnal. Hogy ne kelljen vakon megkeresni az első káosz maragdot, van egy különleges radarunk. Azzal könnyen kiszúrhatjuk a smaragdokat. Menjünk a tornádóhoz, és útra fel! Egy új kaland vár ránk, szóval nincs vesztegetni való időnk. Hajrá!